Az alma nem esett messze a fájától, de nem is annyira közel, mint gondolnánk. Klaus Kristófból a jelekből ítélve nem motocross versenyző lesz, mint annó édesapjából. A kerékpársport annak is freestyle BMX változata kerítette ugyanis hatalmába, amíg csak 14 éves paksi srácot. Alig ha véletlenül, hisz már eddigi hazai és nemzetközi versenyeken elért sikerei, tehetsége megvillantása okán nagy jövőt jósolnak neki szakberkekben. Mivel én a motocross csináltam egy 15-6 évig, így a gyerekek, mikor lettek ilyen 4-5-6 évesek, ugye nem volt kérdés, hogy mit akarnak csinálni, hát ugye motorozni akartak, és így a motocrosszal kezdte a Kristóf, illetve az Iker testvére, és de aztán így idő hiányából ez így elmaradt, tehát nem tudtuk rendszeresen csinálni, ugye az iskola volt az első, és így átpártolt a biciklire. Mivel szakmai verkekből is jöttek dicséretek folyamatosan, így tavaly ősz óta már abszolút komolyan veszi a Klaus család a BMX freestyle-ra való felkészülést, a versenyzővé válást. Elmentünk a Hermina Parkba Budapestre, ott volt egy ilyen tehetségkutató. Ez egy pump track verseny volt. Ott a Kristóf dobogós lett, és akkor figyelt föl rá egy pesti srác, aki azt hiszem egy 10 évig BMX versenyző volt itt Magyarországon, az egyik legügyesebb, és ő elhívta egy ilyen, ők úgy mondják, sessionre egy másik kerületbe, ezután ugyanazon a napon. Nagyobb ugrók voltak, dörtugrók, tehát ilyen földugratók, földívekkel és érkezőkkel, csak nagyobb méretűek, és a Kristófnak ment ez, elég ügyes volt. És ezért mondták, illetve javasolták, hogy csináljuk egy kicsit komolyabban. A gyors, látványos fejlődés okán már 3 versenyen is részt vett, nem is akármilyen sikerélményeket szerezve. Eszéken Zágrába győztes lett, és azon a szintén horvátországi versenyen pedig dobogós, egész pontosan 3., cseppet sem mellesleg az éppen aktuális világbajnok állhatott fel a dobogó legfelsőbb fokára. Mint a tornában vagy a műkorcsolyában, nagyon fontos az anyagerőssége a gyakorlatnak, és a kivitelezésre is kapnak pontot természetesen a versenyzők, no és az időtényező is jelen van. A 4 bíró pontozza a stílust, hogy milyen nehéz a trükk, meg hogy milyen trükköket csinálsz úgy egy ugrásból, meg még hogy használod ki a pályát. Nincsenek még számos nemzetközi versenytapasztalatai, de tudja már, hogy azokkal az erényekkel, amikkel rendelkezik, hazai és nemzetközi szinten is versenyképes. Hát úgy a kormánypörgetés, meg a vászpörgetés, meg úgy a alapforgások, szalató 360, meg az ilyen alapforgások. Ausztráliaiak, ők így a legjobbak, meg még úgy, igazából vannak minden országban. 2020-ban korcsoportjában mindenképpen meg akarja nyerni a legrangosabb versenyt, a magyar bajnokságot, és persze a nemzetközi versenyeken is tovább jeleskedne. Elégedett lennék jövőre egy magyar bajnoki címmel, illetve nemzetközi versenyeken így jó eredményekkel, így a legjobb eredményekkel, és így próbálom ahhoz fejleszteni a tudásomat. Nekünk, amit megálmodtunk, az inkább a nemzetközi versenyek. Tehát Franciaországba, esetleg Kínába, ahol szokott lenni a világbajnokság, ott talán lesz junior is. És ilyen egyéb, tehát egy ilyen komolyabb európai versenyek, ezekre szeretnénk elmenni jövőre. Ott találkozhat olyan srácokkal is, akitől tud tanulni komoly dolgokat. Meg hát azért fejben ott tud felkészülni egy nagyobb versenyre. Érdemes volt a paksi srácnak már csak azért is a BMX kalandba belefogni, mert ezen kerékpáros szakág ugyanis jó eséllyel pályázik arra, hogy ott legyen a későbbi olimpiák műsorán.